nagyon sok oka van, hogy miért érezzük magunkat egyedül a párkapcsolatban. Tehát amikor egyedül érezzük magunkat, akkor többnyire sok az elvárásunk. Vannak olyan elvárásaink, amelyeket a másik vagy nem tud teljesíteni, vagy nem tud róla, vagy nem akar teljesíteni. Nos, ha nem akarja teljesíteni az elvárásainkat, akkor ennek egy megoldása van, megbeszéljük őket, és elkezdünk, pont mint egy üzleti tárgyalásban, tárgyalni róluk. Ki mennyit hajlandó engedni, ki mennyit hajlandó adni magából, ki mennyit nem hajlandó egy tapottat sem. Nos, ebben a beszélgetésben rendkívül fontos, hogy ne otthon történjen, és két üzleti fél, tehát pontosan, mint egy üzleti megbeszélés, tehát hogy érzelmeket oda nem szabad vinni. Miért? Mert fej beszélget fejjel. Igazából pontosan olyan, mint amikor két országfő leül, és azt mondják, elvárásaim vannak, én küldöm feléd, te nem hallod, nem akarod hallani, én várok valamit, nem kapom, na akkor most üljünk le és beszéljük meg. Erre a legjobb egy semleges terület, egy publikus hely. Miért publikus? Ha publikus hely, arra fókuszálunk pont, amit a másik mond. Otthon elvonja a figyelmünket, jövünk, megyünk, fölállunk, kimegyünk egy teher, ugye zavarban vagyunk. Egy publikus hely, persze diszkrét, tehát itt is azt mondom, hogy azért ne cigány zenét húzzanak, mert az úgy nem biztos, hogy jó, de egy csöndes publikus helyre, egy nagyon jól előkészített jegyzettel, és aztán időnként fordítok, kell készülni, és azt mondani a kedves párunknak, hogy figyelj, rendkívül fontos, hogy ezt megbeszéljük, mert szomorít, elszomorít, amikor ez történik. Amikor ezt teszed, én ezt érzem. Tehát a legfontosabb kommunikáció az az asszertivitásban, ugye amikor ezt teszed, én ezt érzem. Tehát szemrehányásokra nem fókuszálunk, nincs hely a szemrehányásoknak. Egyedül vagyok. Érted, hogy egyedül vagyok? És ez miattad van. Te tehetsz róla, mert te ebben nem vagy partner. Ez a szemrehányás. Ami nem szemrehányás, az az. Tudod, az a helyzet, Péter, hogy amikor nem hívsz fel, összeszorul a gyomrom. És úgy érzem, nem vagyok fontos számodra. Amikor felhívsz, egy világ nyílik ki előttem. Úgy érzem, én vagyok a világ számodra. Tehát amikor hívsz, nekem jó. Különbség van a kettő között? A másik, az egyedüllét. Ugye ez nagyon-nagyon, azért mondom, hogy ez tág fogalom. Sem a férfi, sem a nő nem értheti, hogy mi az, hogy egyedül. Ugyanis van, akinek alapjáraton az egyedüli lét, az természetes. Meg kell tanulni őt nem egyedül lenni. És ennek az első lépése ez, hogy kiviszem a házból, leülök, és egy szeretetteljes beszélgetést folytatok az érzésekről. Ez azt jelenti, hogy felsorakoztatom az összes rossz érzésemet, és nevet adok az érzésnek.